Egy újságíró a kérdései mellett a forrásaira és a közérdekű adatokra támaszkodhat. A közpénzből működő szervezetek kiadásaira vonatkozó adatokat átlátható módon kell elérhetővé tenni. Elvileg. Viszont a hatalom a számára kényelmetlen sztorikhoz kapcsolódó adatigényléseket megtagadhatja, vagy használhatatlan adatokat ad ki. Ezért a korrupció feltárásán dolgozó újságíróknak és civil szervezeteknek gyakran bírósághoz kell fordulnia, hogy így kényszerítsék ki a közérdekű adatok kiadását. Nem ritka az sem, hogy konkrét törvénymódosítással igyekeznek megakadályozni az adatigénylést. Emiatt az újságíró az informátoraihoz fordul. A források legtöbbször az anyagi biztonságukat és az állásukat kockáztatva adnak tippeket. A kormányzat vagy a nagy cégek válogatott módszerekkel, akár perek indításával igyekeznek elrettenteni minél több embert attól, hogy újságírókkal működjön együtt. Szivárogtatás esetén pedig megpróbálják rávenni az újságírót, hogy felfedje az informátorát. A forrásvédelem az újságíró feladata, kötelessége, hogy ellenálljon ezeknek a nyomásgyakorlási kísérleteknek.